Sziasztok! Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, szeretettel köszöntelek a nyúltenyésztő csatornámon. Ugye, akik még nem ismernek, azoknak csak elmondom röviden, mint minden videóm elején, hogy 2007 óta tartok nyulakat, és 2015 óta tenyésztem is őket. Hogy a kettő között mi a különbség, érdemes rákeresni a korábbi videóimra, és belenézni, ott kaptok a kérdésre választ. Először is szeretnék megköszönni minden kedves feliratkozónak, aki feliratkozott a csatornámra, hogy ezt megtették. Külön köszönöm, hogy azokat az értékes hozzászólásokat, kérdéseket, amiket feltettetek. Köszönöm a bizalmat, hogy megtiszteltetek a kérdésetekkel, és elfogadjátok a véleményemet. Nem érzem magam annyira profinak, hogy kiérdemelném ezt, viszont mert hiszem azt, hogy vannak tőlem sokkal, de sokkal hozzább értő nyúltenyésztők is, viszont amennyit tudok, és amennyit eddig megtapasztaltam, a saját tapasztalataim és tudásom alapján, azt mind igyekszem nektek elmondani, átadni. Mi ennek a célja? Sokan feltették már, hogy mi ennek a célja. Nem az a cél, hogy youtuber legyek, tehát ezt kérlek, most szólok előre, tehát nem ez volt a cél, amikor alapból elkezdtem a videókat feltölteni, hanem hogy igazából az a cél mozgatott, és már 2007 óta az a cél mozgat, hogy minél jobban, minél több emberhez el tudjam juttatni, hogy kedvet kapjon a nyúltartáshoz, nyúltenyésztéshez, hiszen egy nagyon jó dolog, mint ahogy egy korábbi videómban is beszéltem, hogy megéri-e nyulat tartani. Úgyhogy, tehát ez a cél, hogy kedvet kapjál, és ne kelljen egy tömeges pusztulás miatt, vagy egy betegség miatt, vagy egy rosszul kiválasztott nyúl miatt, nyúlfajta miatt ne menjen el tőle a kedved, hanem igen, termeljen neked hasznot, értéket a te családodba, és ezáltal is ugye tudjál változatossá tenni az étrendedet, akár a gyermekeiddel tudj egy nagyon kellemes kikapcsolódást nyújtani, hiszen a mai világban ugye mindenki nyomkodja a telefont, számítógép előtt ülnek az emberek, és ugye jó lenne, ha egy apa-fiú kapcsolat, de a lányoknál is látom sokszor, hogy szeretnek a nyulakkal foglalkozni, azért teljesen mást közvetít ez, mint amikor el vagyunk így zárva a nagyvilágtól. Persze megértem azokat, akik panelbe vagy nagyvárosba laknak, de számukra legalább egy ilyen üdefoltot szeretnék biztosítani, hogyha lehet, hogyha érdekli őket ezek a kérdések, vagy tudnak rajta jó szórakozni, akkor ez is célja a videónak, hogy egy kellemes időtöltés legyen. Most újra a meleg szobából jelentkezek be, és ugye ahogy a videó címébe is láttátok, tehát mindent el szeretnék most, ami tőlem telik röviden mondani a téli fialtatásról, és annak az előnyeiről. Mert ugye sokan kérdezik, így olvasgattam a kommenteket, hogy télen is lehet fialtatni, hiszen májusban is volt most írta az egyik kérdező, hogy neki volt, hogy májusban is, ha nem jó fialt le, a nyúl szétdobálta, és a hideg volt, megfagytak a kisnyulak. És igen, elmondom, hogy igen, lehet. És sőt, nem csak lehet, hanem kell is mindenféleképpen. Másik dolog ugye a téli fialtatással kapcsolatosan valamiért maradt meg bennünk egy ilyen berögződés, amit akár a szüleinktől tanultunk, főleg akik falusiak vagy falusi világban nőttek fel. Ugye a faluhelyen ott általában az volt a szokás, hogy tavasszal hoztak egy nyulat, amikor a nyúl elkezdett dobogni, akkor azt ugye elvitték a szomszédnak a bakjához, és akkor lett tavasszra egy csomó kis nyúl, az felnövekedett, vagy nem. Ha két anyanyúl volt, akkor lett esetleg 10-20 kis nyúl, abból levágott a család a nyár folyamán 4, 5, 6 vagy 10 vagy 20 darabot is, attól milyen szerencsés volt, és ennyiből állt a nyúlfogyasztás. És jött az ősz, és befejeződött, és várni kellett megint a következő időszakra. A valóság az, hogy pont ez az időszak, úgy igazából a nyári időszak az, amikor nem kellene egyáltalán, és a komolyabb nyúltartók, nyúltenyésztők, akik ugye kint szabadtartásba, tehát ketreces tartásba vagy szabadtartásba tartsák a nyulaikat, vagy ott nevelik, úgy, mint én is, mi nem szoktunk nyáron egyáltalán fialtatni. Nálunk a szezon, így mondhatom azt, hogy ősszel indul, tehát szeptember végétől, mert ugye augusztusban beindul a nyuraknál a vedlés. Én általában mindig májusban még fialtatok, tehát áprilisban pároztatok, ami májusban lefial,
és a május, június, július, augusztus, szeptember, már 5 hónaposak lesznek szeptember végére, én ezeket a nyulakat, ezekkel kezdem a pároztatást, mert ők még 5 hónaposan nem vedlenek, de rajtuk van az ivar, tehát az ivar érettség, és sokkal könnyebben bepároznak, és tehát én megkezdem már szeptember végétől, főleg a pannonfehérrel, és hagyok legalább ilyen 5-6-7 anyanyulat, hogy őszre is legyen vágónyulam folyamatosan, hiszen tőlem már megszokták az emberek, tehát van úgy, hogy 100 kg hústra van igény, van úgy, hogy 10 kg húsra, van úgy, hogy 20 darab növendégállatot vinnének el, van úgy, hogy 30-at, van úgy, hogy csak 2-t, van úgy, hogy kolbászra van igény, tehát ehhez folyamatosan kell az ellátás, hogy folyamatosan legyen. Mert ugye ha a vevő jön és nincs az, amit kér, nem biztos, hogy másodjára vissza fog jönni, de ha még másodjára visszajön és megint nincs, amit kér, harmadjára már tuti, hogy nem fog hozzám jönni. Éppen ezért én szeretem azt, ha folyamatosan van. És ugye azért gondolkozni kell, hogy állítsam be, hogy azért túl sok nyulam se legyen, túl kevés se legyen, tehát, mert ha túl sok van, akkor ugye helyhiány van, és általában ugye mindig azzal küzdök. Ha meg túl kevés van, akkor pedig nem nagyon tudsz miből eladni, tehát nincsen profitod. Na most, éppen ezért, mint említettem, én nem azt a fajta fialtatást követem, mint amit édesapám is csinált, mert annak idején is nagyon sok nyulunk volt, hanem még gyerek voltam, míg ki nem pusztultak, ugye jött ez az első pestis járvány, ez 80-as évek vége fele, hanem én teljesen utánolvasgattam a szakkönyvekbe, és úgy saját tapasztalatban is észrevettem, hogy télen a legszuperebb. Lényeg az, hogy ez ugye előnyökkel jár, és felelősséggel is, és egy kis odafigyeléssel. Tehát ahhoz, hogy tudjál télen fialtatni, először is telepadlós ketrecekre van szükség. Azért telepadlós ketrecekre, tehát ahol nem potyog le a nyuszkónak a kakia, ilyen öntisztító ketrec, hanem tele van a padló, hanem hogy be tudod jó vastagon almozni, hogy alulról ne fázzon fel, mert alulról nagyon könnyen felfázik a nyuszi, és ha ez meg van oldva, akkor pedig megfelelő ugye almozó anyag. Erre a legjobb minden esetben a szalma, ugye az általában megkapható, illetve ami még ettől is jobb, a fafodróc. És főleg a fenyőfából lévő szép, tiszta, ami gyalulás után keletkezik, lehet, hogy máshol másképp hívják, mi fodrócnak hívjuk, de azért mondom, hogy gyalulás után, és akkor mindenki tudja azonosítani, hogy mire is gondoltam. Ezt a fodrócot általában egy ilyen 5-10 centis rétegben beszórom a nyúlketrecbe. Ugye figyeltétek, hogy van nekem rágófák is betéve magába a nyúlketrecbe, ez nem engedi, hogy ez kihújjon. A nyúlnak nagyon kényelmes, és ugye amikor szükséges, jönnek a hidegebb idők, ugye nagyon jó net felszívó képesség ennek a fodrócnak, sokkal nagyobb, mint a szalmáé, akkor teszek még hozzá szalmát is, de jó minőségű szalma kell, hogy legyen, szép, sárga szalma. Most abban nem vagyok profi, hogy még a legjobb szalma, de amelyik ilyen szép kis darabosra van vágva, én azt szoktam venni, most meg nem mondom, hogy az rozs vagy buza, ennyi, ebben nem vagyok a mezőgazdaságban profi, úgyhogy ezt meghagyom nektek, hogy majd kommentbe írjátok le, hogy még a legjobb szalma. És lényegében ezt szintén megszórom egy ilyen vékony rétegben, egy ilyen 5 centis rétegben, és a nyúl szépen összekevergeti. Ugye így az almozással is van egy nagy előnye ennek az egésznek, meg kérdeztétek azt is, hogy milyen időközönként szoktam takarítani. Hát én abban a helyen, ahol 1 vagy 2 nyúl van egy négyzetméter területen, és így be van almozva, átlagosan 2-3 hét, de akár 1 hónap, sőt volt, hogy 1,5 hónap, mire almoztam. És abszolút, de nem volt rutyiba, ha megnézitek a nyulaimat, akkor mindig láthatjátok, hogy hófehér nyulakat tartok, és látszik rajtuk, hogy mindig kristálytiszták, tehát nem hullik a pisi a nyakukba, pedig azt is láttátok a ketreceimen, hogy 4 szintesek, meg 3 szintesek, meg van egy picit döntve, egy minimális szögbe maga a ketrec, és hogyha túl sok nedvesség keletkezik, vagy túl sok pisi, az elkezd végig folyni lefele. Így mutattam is az egyik videómban, hogy csak ha nagyon-nagyon sok pisi keletkezik, akkor látszik ugye ez a lefolyás, a vizelet lefolyása a hátoldalán, a nyúlketrecnek a hátoldalán. De nem is ez a lényeg. Tehát jön a hideg, be van szépen almozva, a nyúl be van pároztatva. Az egyik dolog, hogy fontos, hogy legyen fialtató ládátok.
Most a fialtató ládát rámentek a netre, végignézitek, lehet pillanatok alatt bármiből összeütni, de a legrosszabb esetben is veszel egy műanyag gyümölcsös ládát, teszel valami nehezéket az aljára, persze attól függ, hogy mekkora legyen a láda, hogy mekkora a nyulad, és jó vastagon fodróccal, vagy pedig szalmával kibéleled, és beteszed az egyik védett sarokba. A nyúl, az anyanyúl, aki bepárzott, és jön a fialtatás időszaka, ő érzékelni fogja, hogy az ő fészke ott van a legjobb helyen. Akkor van baj, ha mégse azt veszi figyelembe, mert a nyúlnak a gondolkodását ugye nem lehet kitalálni. Nekem volt olyan nőstény anyanyulam, hogy mind a 3 helyre megcsinálta a fészket, de egyesével megcsinálta, 2 héttel az egyik sarokba, 2 hét múlva átcsinálta a másik sarokba, végül befiadt közvetlenül az ajtóhoz, mert ott gondolt, hogy ott lesz a legbiztonságosabb, de általában mindig a legbelső sarokba szoktak fialni, ahova alig tudsz beérni. De a lényeg, hogyha talál egy fialtató ládát, vagy egy olyat, amit tényleg be tud bújni, sötét van, sokkal melegebb van, mert ott melegebb is van, mint például kint, és széltől védett hely, ő akkor bele fog fialni. Nem kell félni, nyugodtan, minden gond nélkül nem csak belefial, ott a kicsik, amikor megnőnek, és elérik a 3 hetes kort, már 2 hetes korban körülnéznének, de 3 hetes kortól garantáltan elkezdenek majd kimászni, főleg azért, mert már olyan nagyok addigra, hogy az anyatej kevés nekik, amit az anya tud nekik adni, ezért elkezdenek keresgélni, és minden, amit az anya eszik, és a ketrecben található és ehető, ők azt elkezdik enni. Ezért is volt egy olyan kérdése valakinek, hogy kell-e a kisnyulaknak valami különleges táplálékot adni. Semmilyen különleges táplálékra nincsen szükségük ilyenkor, ugyanazt tegyék, mint az anya. Majd természetesen, amikor már kijöttek a fészekből 1 hónapos korban, és már rendszeresen, tehát addigra az anyának megszűnik a tejtermelése, és rendszeresen esznek, akkor biztosítani kell nekik, és ez az első perctől kezdve a vizet, főleg télen a langyos vizet, és biztosítani kell a megfelelő tápot vagy takarmányt. Én javaslom ilyenkor, hogy kiskorba, főleg, hogyha nagyobb a szaporulat, tehát 7 nyúltól több van egy anya alatt, akkor mindenképp javasolt, hogy nyúltápot adjatok neki, jó minőségű kis nyulaknak is 30 napos kortól adható tápot. Aztán majd ráértek, még ha tápellenesek is vagytok, a 60. naptól lassan leszoktatni őket róla, nagyon meg fogja hálálni, főleg télen. Visszatérve, tehát ha megvan a fialtató láda, nem kell félni, ha -30 fok lenne is, a nyúl a szőréből, plusz a szalmából csinál egy olyan fészket, és aztán úgy betakargatja őket, és ha folyamatosan eteti, akkor soha, még a 30 fokba se fognak a kisnyulak kihűlni. Az a lényeg, hogy ne tudjon oda fújni a szél, mert ha széllel csapadékot is, nedvességet is befújhat, és akkor az a fedő réteg, ami a szőrből és a szalmából van, de főleg szőrből, ha az megnedvesedik a folyamatos esőtől vagy bármitől, vagy akár az itatóból rácsepeg a víz, akkor az képes megfagyni, és az hűti ki majd a kicsiket, tehát erre figyeljetek. Másik dolog, hogy olyan helyen kell a ketrecünket tartani, tehát magát a fialtató, tehát magát azt a ketrecet, amiben a nyulakat fogjuk fialtatni, ahol széltől védett helyen van szintén, akár egy féleresz alatt, vagy egy háznak egy sarkába, ahol el tud bújni. Mert a nyulat nem kell félteni a hidegtől, hiszen bundája van, mint egy korábbi videómban is elmondtam. Ő nem fog fázni, őt jobban ki tudja készíteni maga a meleg, például a 16 foktól, tehát 20 foktól nagyobb meleg, mint a -20-30 fok. Ő nagyon kényelmesen megvan, megfelelő étrendet kell neki biztosítani, vizet, minőségi szénát, és mellette ugye terményt, ezt minél, ha lehet, akkor keverve, akár zab, tritikálé, árpa, buza, és még táp is, hogyha lehet. Hogyha van takarmányrépa vagy répa, sárgarépa, az is adható nekik. Természetesen, hogyha saját termelés, tehát tudod, hogy nem egy bolti agyonvegyszerezett répát fogsz neki adni, mert akkor ne lepődj meg, hogyha elkezdenek hullani a kicsik. Még fontos előnye a téli fialtatásnak, hogy úgy igazából az az észrevétel és a tapasztalat, és ez bármelyik nyúltenyésztő vagy nyúltartó alá fogja támasztani, hogy a
téli nyúl és a nyári nyúl növekedése, gyarapodása, tehát a téli nyúlnak a növekedése, gyarapodása magasan lehagyja a nyári nyúlnak a növekedését, gyarapodását. Tehát mondhatom azt, hogy példával is mondanám, nyáron születik mondjuk május végén 10 darab kis pannonnyúl, és 3 hónap múlva még nem fogják elérni, vagy éppen csak, hogy a 2 kg 80-90 dekát fogják mutatni. 4 hónapos korban, hát 3,5 kilónál lesznek, hiába adom nekik a tápot a nagy melegbe, enni se akarnak, inni se akarnak, mert csak melegük van, de télen viszont már 2,5 hónapos korban voltak olyan pannon nyulaim, és én nem XXL-eseket tartok, hanem a simát, én a simát szeretem, meg a vásárlóim is, akkor 2,5 hónapos korban már nem csak, hogy a 2,5, hanem a 3, sőt volt, hogy 3,5 kilót is elérte gyarapodásba. Arról nem beszélve, hogy az immunitásuk sokkal erősebb, tehát sokkal nehezebben betegednek meg bármiben. Alapból a pannonnak is ugye úgy van kikísérletezve, hogy nagyon-nagyon jó az ellenálló képessége az olyan betegségekkel szemben, mint a kokcidózis, vagy mint a száraz puffadás. Most annak hirtelen nem néztem utána, mi a hivatalos neve, de a száraz puffadás, amikor a belek felfúvódnak a nyúlba, leáll a nyúlnak a bél-működése, és a nyúlunk egyszer csak elkezd így felfele fúvódni, mert a bélgázok nem tudnak belőle eltávozni, mert elzárja a bélsár, ugye, a gázoknak a kiáramlását, és sajnos belepusztul a nyulunk, ha már elkezdett fújódni, szinte 99%-ba. Majd erről egy külön videóban még fogok beszélni, ezt hogy lehet megoldani, de a lényeg, hogy sokkal egészségesebb, szebb nyulaink lesznek, és több nyulaink lesznek, hogyha jól vannak tartva az anyanyulak, mint például a nyári fialtatások alatt. Mire kell még figyelni? Ugye elmondtam, hogy szélmentes legyen, a ketrec megfelelő legyen, megfelelően legyen almozva, és nagyon fontos, hogy amikor lefialt a nyúl, és mikor kijönnek a kis nyulak a ketrecből, vagy a fialtató ketrecből, vagy a fialtató fiókból, mert ugye nekem van, ha figyeltétek a videóimat, van külön így oldalsó rekesz, úgy van kialakítva a maga a fialtató, anyai kec, hogy van külön kisnyulaknak elkülönített részt, ahol egy lyukon át tudott menni az anya, és ott fial le. Ha még nem láttátok, akkor majd nézzétek meg a videóimat, ott valamikben megtaláljátok. És mit akartam ebből kihozni? Ja igen, hogy ne pucoljátok a ketrecet, ha mínuszok vannak, eleve olyankor le is van fagyva ugye a trágya, de ne kezdjetek el pucolni ketrecet, ameddig a mínuszok fel nem engednek. Mert ha a kisnyulak ilyen 1 hónaposan kijönnek ebből a fialtató ketrecből vagy ládából, és azon a vékony padlón fognak szaladgálni, hiába teszed vastagon alá a szalmát, meg a fodrócot, az akkor se lesz olyan meleg, mint az a trágya, ami ott volt alatta. Ugye az a trágya már össze van keverve szalmával, össze van keverve fodróccal, arra már rápisírt a nyúl, és gondolkozzatok el azon, ha ki nem tudja, hogy mi az, hogy melegágy. A melegágy az úgy csinálják, úgy csinálták az őseink meg az apáink is, hogy ugye vették a trágyát, általában tehén vagy lótrágyát, és ami még nem volt megérve a trágya, egymásra pakolták, olyan jó szalmás szénás trágya legyen, meglocsolták vízzel, ha megfigyelitek, ahol vannak trágyacsomók, ott folyamatosan gőzöl, mert ott folyamatosan erjedés folyik, és az erjedés hatására hő keletkezik. Tehát például az anyák is, a nyulak is megteszik azt, hogy ha voltak olyan edényeim, amikor még nem önitatóval itattam, hogy kiborították egy adott helyre a vizet, összekeverték a szalmával, a fodróccal, és csináltak belőle, minden nap átgyúrták, és közben nyomták rá a pisit, tehát a nyúl tudatosan csinált egy meleg ágy alját az ő saját fészkének, és aztán szépen odarakta a fészket, ugye kibélelte szőrrel, gyönyörűen, és ami fontos, aztán belefialt a kisnyulakat, és alulról egy természetes hőkéződés folyamán a kisnyulak alulról melegen voltak. Ők egymást melegítették, felülről meg ezt az egészet az anya a szőrrel lezárta, mint egy burok. 20. percnél járok, és még alig mondtam valamit, ugye? Mennyit bírok beszélni?
Tehát figyeljétek meg, hogy tehát aki fél a téli fialtatástól, az hallgassa meg a videómat, és kezdje el pároztatni, fialtatni a nyulat. Bízzatok az anyákba. Ha szétdobálja, az májusban is szét fogja dobálni. Ha második alkalommal megint szétdobálja, akkor az a nyúl nem való anyának. Azt még az írmagját is, úgymond a leszármazottjait is el kell pusztítani. Le kell vágni, meg kell enni. Menjél olyan helyre, vegyél olyan tenyésztőtől, aki azt mondja, hogy igen, ő azt hagyja meg, ami jól nevel, aki nem dobálja szét. Mert mi ténylegesen azt tesszük a tenyésztésnek, ez is a lényege, hogy az anyai ösztönök, ami jó megvannak, tehát jó a tejelése. Tehát látjuk, hogy 10-12 nyulat is, vagy 14-et is bír szoptatni, hogyha kell. Látjuk, hogy gyönyörű fészket csinál, védi a nyulait, eteti a nyulait, és folyamatosan mindig szép egészséges nyuszikat fial, akkor attól fogjuk meghagyni majd a saját magunknak is a legszebb anyákat, és attól fogunk jó bakkal pároztatni, hogy a jó genetikát tovább vigyük. És ha valahol kijön egy olyan anya, hogy például meghagyok ebből az anyától 5-öt, csak egy példát mondtam, és az egyik anya úgy fial le, hogy szétdobálja, másodszor is megadom neki az esélyt, felneveli, de nem úgy nevel, nem annyira szépen, akkor nem csak az anyát, hanem a növendékeit is, azt nem fogom neked eladni, aki jössz nálam, hogy tovább tenyésztésre akar nyulat venni, hanem én azt húsba fogom értékesíteni, mert az nem tenyésztésre való. Tehát itt is elárultam a tenyésztésről egy dolgot, nem tudom eddig, aki nem tudta, ez egy új információ, tehát a jó tenyésztő soha nem fogja a rossz nyulat továbbadni, mert ez neki, ez egy mínusz, hogy meg képzeld el, hogy nálam jönnek az emberek rendszeresen évek óta vásárolni, és azért jönnek vissza, mert általában mindig, persze én sem vagyok tökéletes, de mindig jó nyulat kapnak, vagy igyekszek legalábbis a tőlem telhető legnagyobb tenyészállatokat nekik továbbadni. 22 perc. Bocsássatok meg, sokat beszéltem. Még a nyúlkolbászról ejtenék egy pár szót, de csak azért, mert nagyon sokan kértétek a receptet. Nagyon röviden csak annyit mondanék el, és ez aki végignézte a videót, annak egy ajándék lesz, hogy a nyúlkolbászt, az eredeti receptet nem szeretném elárulni, kérem a megértéseteket, mivel hogy én azt el szoktam adni. Azt körülbelül 16-szor csináltam, mire megtaláltam azt az ízvilágot, ami minden vásárlómnak nagyjából tetszett, tehát azt a fűszerezést, tehát mivel ebben pénzt keresek, így bocsássatok meg, de nem adom, de egy alapot elárulok nagyon szívesen, és ti tudtok vele kísérletezni, mert az alap is jó. Tehát először is 10 kg húsból induljunk ki, legyen neked 10 kg nyúlhúsod, és akkor úgy majd matekkel le lehet bontani kisebb mennyiségekre is. Minden 10 kg nyúlhúshoz, amennyiben füstölt nyúlkolbászt szeretnél, akkor 30 deka szalonnát kell hozzá ledarálnod, disznószalonnát, ha lehet hátszalonnát, akár tokalja szalonnát is. Amennyiben sütni szeretnéd ezt a füstölnivalót, nem pedig nyersen fogyasztani, akkor legalább 40%, tehát 4 kg, 10 kg nyúlhúshoz 4 kg zsiradékot. A 10 kg-hoz, pontosabban így már lesz ugye 14 kg húsod ledarálva, ehhez kell legalább egy fél kiló, tehát minimum 0,5 kg fokhagyma, ez fokhagyma nyomón átnyomva, és elárulok egy titkot, hogyha ne féljetek ettől a mennyiségtől, hogyha ezt a fokhagymát nem nyersen teszed így bele, tehát kevered bele a kolbászhúsba, hanem ezt előtte szépen egy pici vízzel felrottyantod, felforralod, aztán megvárod, míg kihűl, akkor a fokhagyma minden íze, finomsága benne marad a kolbászba, azt a visszabüfögést, másképp nem tudom megfogalmazni, mikor visszaköszön egy finom kolbász után a fokhagyma, és sokan azért nem bírják, akik epések enni, azt fogja eltüntetni ez a felforralás. Úgyhogy javaslom, tegyétek. Átlagosan 20 és 25 deka sót ír 10 kg húsonként a szakácskönyv. Ti teszteljétek le, hogy milyen sót használtok, tehát minden kiló húshoz 2,2 g vagy 2 g, vagy tehát 20 g, bocsánat, már rosszul fogalmazok én is, tehát 2 deka, vagy 2,2 deka, vagy 2,5 deka minden kiló húshoz, ezt már ti kísérletezzétek ki. A paprikával viszont nagyon vigyázzatok, tehát minden kiló húshoz
10 g paprikát javaslok, hogy a paprika ne legyen domináns. Mert hogyha a paprika nagyon domináns lesz, és jó minőségű házi paprikáról beszélünk, vagy jó minőségű piros paprikáról, akkor képes a kolbásznak az ízét nagyon-nagyon elnyomni. Bár nagyon szép színe lesz, de én azt mondom, ne paprikával, ne nagy mennyiségű paprikával érjük el a színezést. Ami még szükséges, ugye bors, és még szoktak beletenni fűszerköményt, ez akár darabosan is, őrölve is, vigyázzatok vele, pikáns ízt ad neki, én egy minimálisat javaslok 1-2 kiskanállal, és ami még ezen kívül, az a ti képzeletetekre van bízva, ezt az egészet összekevered legalább 2-szer, betöltöd, és aztán sütöd, vagy nyersen, vagy füstölöd, de mindenképpen ha füstölöd, akkor javasolt, hogy hideg füsttel füstöld, legalább 3-4 napig pihentesd is a füstölés közben, és legalább még utána olyan helyen, ahol tudod szikkasztani, mert a nyúlhúsnak, hogyha így teszed, akkor kell legalább 1 hónap, mire összeérik. De hogyha úgy is megfelel neked, akár azonnal is megvághatod, de számítsál rá, hogy egy kicsit másabb lesz az ízvilág, viszont amit én csinálok kolbászt, az garantáltan mind a 10 ujjadat meg fogod tudni nyalni utána. De én bízok benne, hogy ti is vagytok olyan jó szakácsok, hogy ezt meg tudjátok oldani. Köszönöm szépen a figyelmeteket, röviden és tömören, ennyi volt mára, december, megint decemberről beszélek, 2024. január 12-e van, sok sikert kívánok mindannyiótoknak a tenyésztéshez és a tartáshoz. További szép napot, sziasztok!